Nézzük Sára rendelését, aki a Snap and Style kitünket választotta. Ui! Annyira cukikat választott Sára, ezt a két matrica csomagot. Ez a Sparkling Drinks, ez pedig a White Flowers. Imádom, gyönyörűek. És az alaptok, az egy iPhone 16 Pro Max lesz. Nézzétek, így néz ki. Ilyenkor majd le kell venni róla a fóliákat, mindenhol van, és akkor ki tudja dekorálni saját maga, ahogy csak szeretné. Ez még nem minden, mert jár hozzá 3 plate, ugye két matrica csomagot rendelt, emiatt jár hozzá a 2 plate, és mindegyikhez adunk ajándékba egy üreset, ezt akár üresen is használhatja, így illeszkednek rá a plate-ek, nagyon egyszerűen, tök könnyen cserélhetőek. Jár még a csomagba 3 ilyen kameraszigetvédő, rajta van a logónk, és megy még a kitbe egy ilyen kis csipesz. Készen is vagyunk, de azért megmutatom az én tokomon, hogy hogy is működik. Ennyire egyszerűen le lehet venni. Enyém az a strawberry milkshake minta, és ezt én dekoráltam ki. Nagyon kis relaxáló program volt. Na, sziasztok!